hármas szabály. A maga nemében páratlan. Botránykeltő kérdéseket boncolgattunk a mai témakibontásunk előző órájában itt a hármas szabályban. Jó reggelt, jó, hogyha itt vagytok, illetve délelőttöt, ó, hát mikor reggel volt, mikor én keltem. Jó, abból is lehetne egyébként egészen botrányos történetet vagy cikket írni te, Endre, hogy ki hány órakor ébredt fel és miért. Ígértük nektek, hogy a botránykeltésen és egyáltalán a botrány kérdéskörének kibontásán túl egy kicsit részletesebben is belemászunk abba, hogy kell-e egyrészt Erdélybe bulvárlap. Másrészt én arra is kíváncsi vagyok még mindig, hogyha lenne bulvárlap, annak mi lenne a neve? Ugye egy Translik nevű jó kis tippet már kaptunk. Megvettük az ötletet, de szerintem van még jobb a tarsolyunkban, úgyhogy 0726 71 99 66. Ha van még ötlet, írjátok meg. No, de bulvár, Endike. Ha erdélyi bulvár, ugye megvan egy csomó szempontból a standard, hogy hogyan és miként kell ez kinézze, milyen témákat, hogyan dolgoz fel, de ha specifikusan erdélyi bulvár, hunyd le a szemed. Igen. Mit látsz? Hunyd le, na, tényleg csukd le, úgy, mit látsz magad előtt? Mondd ki az elsőt, ami eszedbe jut. Mondjad. Válik a szövetségi elnök. Hoppá, azt hittem, hogy mesztelenül lesz, komolyan. Mesztelenül válik a szövetségi elnök. Megoldom én ezt, tehát nem probléma. Amúgy tényleg az van, hogy egy kicsit más dolog az, amikor ez gyártva van, mert erről is beszéltünk, és más, amikor a társadalmat természetes létezése folyamán figyeli meg a média. És beszéltünk, említettük előző órában már például a brit királyi családot, vagy miért ne, akár, és te említetted például ezt a Big Brother-es dolgot is, meg ezt a különböző reality show-s dolgot, az egy egészen másik történet. Amikor kreált celebek, kreált hisztikkel, kreált tartalmat gyártanak, az egy egészen másik kategória, mint amikor például ugye ténylegesen létező emberek életükben olyan döntéseket hoznak meg, amit nem kellett volna. Tehát az, amit te mondasz, senkit nem érdekel, hogy ki hogy kelt fel a reggel, viszont vagy lehet, nem leszek, hogy igen. Botrányhős. Ó, na, én nem tudom, nézzük meg, George Clooney pizsamában megtalálod például. Biztosan. Fú, milyen na, milyen ötletem lett. Ugye, várjál, vagy pizsama nélkül. Na, de hogy az volt a gondolatom, hogy mindenkit az érdekel, hogy ki hogy fekszik le. Meg, azért az is fontos szempont, maradjunk annyi, hogy ki mellett ébred, az is egy fontos szempont. Tehát volt az a... Képzeld el. Mit? Nagy Endre, erdélyi műsorvezető. Este hazament Kingával, reggel felkelt Rékával. Csak itt most résztetek, kattints el. Igen, és kilépsz az ajtón, és villognak a vakuk. Nem, én őszintén az nagyon ikonikus film játszódott le így hirtelen a lelki szemeim előtt. Julia Roberts volt talán, és Hugh Grant, amikor sztárom a párom, eszembe jutott, yes, nem hagyott cserbe a memóriám végre először. Sztárom a párom, és volt az az ikonikus jelenet, amikor csávókám egyébként akkor még rettenet sármosan Hugh Grant kinyitja az ajtót, ugye távozván Julia Roberts-től. Mondjuk, hogy öregedett picit, jó. Nem olyan szépen, mint George Clooney. Na, de kinyitja az ajtót, és akkor rengeteg újságíró és paparazzi fotósok, és villannak a vakuk. Na, valahogy így látlak téged abban a pillanatban, ha Kingát viszed haza, és Rékával ébredsz. Lehet, hogy megbírna az erdélyi bulvár sajtó is ezt a pillanatot. Igen, csak az a baj, hogy én reggel kijönnék, megnézném, hogy a kutyát elengedtem-e, a tyúkok rendben vannak, és nem volna sehol egy paparazzi. Igen, tehát, imádkozná, hogy jöjjenek. Hol vagy te? Állnál, mint Travolta, tudod? Tehát mi nálunk szerintem, és ez volna a legjobb műfaj, és itt kellene elindítani az egész dolgot, az egész műfajt erdélyi szinten. Nézd meg például a parlamenti botrányt is saját önvideóval közvetítették. Ó, igen. Tehát ha már ugye nincs pénzünk paparazzira és szerkesztőségre, és ha már ilyen low budget fapados bulvárra fanyalottunk mi a magunk kis világsarkában, hát akkor én azt mondom és azt javaslom, hogy ezt tessék önkézbe venni a dolgot. Ne értsétek rosszul, rossz, aki jóra gondol, de vegyétek saját kézbe a dolgot, mert hogy anélkül nem lesz meg a történet. Egyébként nézd meg, hogy nagyon sok esetben néhány ilyen mini botrány, vagy ilyen mini bulvár történet, ilyen véletlenül elkészített fotókból, vagy szelfikből is össze tud jönni. Ja, igen. És ez szerintem mi nálunk ilyen alapműfaj, hogy ezt a dolgot így űzzük, sőt, az a jó, aki kiszúrja a videón,
hogy mi történik a háttérben az asztal sarkánál valahol, valaki valakivel beszélget, vagy csókolózik, vagy nem tudom, mici mackót festenek, vagy bármit csináljanak. De vannak ilyen éles szemű emberek, és szerintem ez szükséges a műfajhoz. Egyértelműen, tehát a faramuciság és az éles látás, vagy egyáltalán a kíváncsiság, ami együtt jár azzal, hogy arra sarkal, hogy figyelj, a háttérben meghúzódó részletekre is az elengedhetetlen része a bulvárnak, és hogyha már itt tartunk, akkor látod, egy nagyon rövid zárójel erejéig azt is szóba kell hozni, hogy oké, hogy fontos kérdés, hogy kell-e Erdélybe bulvár, de talán még, vagy szerintem még fontosabb kérdés, hogy lenne-e olyan újságíró Erdélyben, aki visszatérve nem elég, vagy nem túlságosan gyáva, és Isten igazából elég bátor ahhoz, hogy bulvárral kapcsolatos dolgokról merjen írni, vagy egyáltalán a pletykáknak úgy, ahogy utána járjon, mert az is nagyon fontos, mi egy kicsit ilyen etikásra vagyunk nevelve, tudod? Amit te is mondtál előző órában, hogy inkább úgy szemet hunyunk dolgok felett, és jó baráti és embertársi viszonyokra alapulva nem feltétlenül beszélünk dolgokról. Viszont ez a kreált tartalom, amit mondasz, és valóban George Simeon élő videója, mert ugye onnan indultunk az előző órában, ha már botrány, akkor botrány volt tegnap a parlamentben, és George Simeon élő videója az, ami tökéletesen példázza azt, amit te mondtál, Endre, hogy nézd meg, milyen faramuciság és milyen furfangos gondolat ez, ha véletlenül a sajtó nem kapja fel az egész történetet. Ha véletlenül megpróbálja valaki valahol elsumákolni a dolgot, hogy ne keltsen olyan hatalmas feltűnést, vagy ne legyen olyan nagy sajtó visszhang a történet kapcsán, ezt megelőzendő George Simeonék úgy gondolták, hogy ezt élőben azért ő közvetítik a biztonság kedvéért. És lám, nagyon sokan pont erre a videóra hivatkoznak, és nézd csak meg, 14 000 hozzászólás, és 13 000 like, nem tetszés, szívecske, stb. Van a videónál. Igen, és hát itt most jön be az a képbe, amiről beszélnünk kell, és szerintem át kell egy kicsit ide görbíteni az egész történetet, hogy maga ez az ilyen botrányos tartalom mennyire fut az online térben. Tehát, hogy mi azt gondolnánk, hogy ugye valamikor volt egy, nem tudom milyen bulvárlap printben megkaptad, esti a hírlap, és így csalta meg a férjét a színésznő a nem tudom milyen rendezővel, karmesterrel, akkoriban ez volt. Ma már az analóg és ilyen teljesen emberi világból átkerült az egész történet igazából az online térbe. Ráadásul saját önmagunk által gyártott tartalommal. Nagyon jók egyébként ilyen szempontból, hogy mennyire vagyunk mi tényleg enyhén parlagi minibulvár gyár, hogy ez legyen egy mini bulvár gyár, ezt kimondtam így? Nagyon ügyes vagy, még egy taps neked. Jó, várjál. Tehát amikor az a bulvár, hogy kiírják a Facebookra, hogy aki meghúzta az Opelemet a stadionnál, az jelentkezzen. Tehát az erdélyi magyar székely bulvár ezen a szinten működik, vagy olyan szinten, hogy kiteszi a fodrásznő, hogy Erzsikének milyen szép frizurát vágtam. Tehát, hogy ezt senkit nem akarunk leírni, senkit nem akarunk arról értékelni. Egyszerűen az van, hogy míg van információs, van élet, zajlik az élet, én azt látom, hogy mi nálunk ebben még a piaci potenciált nem látta meg senki. Pénzszerzés, vagy pénzkeresés, vagy brandépítés szempontjából. Na, ime egy piaci rés, amit ildomos lenne betölteni, vagy érdemes is lenni, itt jelentkezem óvatosan. Mint minden rés egyébként. Hívtok, jövök, réseket betömni, imádok, maradjunk ennyiben. Tudod, mire gondolok? Én egy picit árnyolnám ezt, amit mondasz, mert tény, hogy a közösségi média megjelenésével egyébként kicsit így átment az egyszerű átlagember véleményformálása is, átsiklott a pletyka, és akkor ezentúl a bulvár irányába, de közelébe se járunk még mindig annak, hogy konkrétan például bulvárról beszéljünk, mert az, hogy én kirakom, hogy gyönyörű frizurát készítettem X kuncsafnak, vagy megsütöttem életem sütijét, és ezt imádta a, nem tudom, harmadik osztályos csoport, akinek elvittem az iskolába, fogalmam sincs, ez még mindig nagyon nem elég. Tehát olyan oldalakra gondolok, mint az ilyen szégyenfalakhoz hasonló, kifejezetten, idézőjelesen hőbörgéssel és panasszal foglalkozó oldalak, azok szerintem még mindig inkább hajaznak a bulvár irányba. Mert a bulvárnak, hogyha megnézzük, akkor vannak egészen konkrét eszközei, ugye, amivel dolgozik. És hogyha onnan indultunk, és onnan indul az egész történet, hogy a szenzáció, a kíváncsiság, a szenzáció irányt, a pletyka utáni éhség, és ennek a kielégítés,
kötése, akkor talán ezeknél az oldalaknál lehet fellelni hébe-hóba néhány hasonszörű megnyilatkozást. Tény, hogy nem újságírók írják, de ez is izgalmas. Egyébként ez is egyfajta olyan szakma, amit el lehet jól sajátítani, és el is lehet rontani. Hadd tegyem még hozzá. Amúgy maga, hogyha már itt tartunk, etimológiailag a bulvár ugye az a sétáló utcáról szól, ahol is osztogatták még annak idején annó ezeket a különböző ilyen nagyon pletykákat, meg különböző ugye szenzációs bűntényekről szóló, meg gyilkosságokról szóló cikkeket tartalmazó újságokat. És elvileg azért van szükség rá, ha már sétáló utcáról beszélünk, mert az emberek unatkoznak és unják egymást. És szeretnének valami olyan információt kapni, olyan szenzációs hírt kapni, amit elsőként vagy elsők között kapnak meg, és lehetőleg olyan emberekről, akit minél többen ismernek. Tehát ez valamilyen szinten a celebség és a bulvár, azért nem mindegy, hogy egy piaci áruslány esik be a patakba és ettől tüdőgyulladást kap, ez nem lesz főcím az első lapon vagy a főlapon. Vagy pedig például a herceg kisasszony leesik a lováról, de kifogja a herceg, és megmenti az életét. Már látom az arcodat, tehát érted, hogy hogy kell ezt a dolgot fűszerezni? És itt nagyon-nagyon fontos, erről az árnyalattól, vagy az árnyalásról nem beszéltünk még, hogy ezt a dolgot azért fűszerezik. Tehát nem mindig úgy van az, ahogy írja. Sőt, a megfelelő szükséges fűszereket minden szószba belekeverik, hogy a megfelelő íz vagy a tőled megszokott szavtal lehessen fogyasztani ezt az egész sztorit. Igen, az viszont fontos, látod, és szerintem erről is kell beszélni, hogy nálunk nem, de mondjuk olyan helyen, ahol tényleg lehet bulvárról beszélni, és hozzuk az ikonikus amerikai példát, mert talán ez még Magyarországra, vagy az ottani sajtóra sem jellemző, azt el lehet mondani, hogy nem egyszer láttunk már olyat, hogy a bulvár faragott sztárt valakiből. Tehát, hogy pontosan visszájár, vagy 360 fokos fordulattal bejárták a kört jobbra-balra, valami celeb mellett megjelent egy, mondjuk úgy, hogy idézőjelesen kis semmi nőcske, maradjunk ennél a kategóriánál, senki nem tudta, hogy ki az. Megjelentek valami vörös szőnyegen, elindult mondjuk a sztár kapcsán egy történet, amit a bulvár körbejárt, és olyannyira körbejártak, hogy mire visszakerültünk a kezdetekhez, el volt felejtve az adott sztár, és mindenki más a nőcskéről beszélt, aztán a nőcskéből később híres színésznő lett, olyannyira híressé és elismerté vált, ho-ho-ho-ho. Szóval, hogy a bulvár az egy nagyon mocsok dolog, nagyon fifikásan és nagyon okosan tud játszani a saját eszközeivel. Pontosan ezért nagyon veszélyes is. És a rágalomról például már beszéltünk ugye előző órában. Igen, ugyanakkor pedig felhozza egy másik vetületét a társadalmi szereplésünknek, akár a miénké, akár ki másé, aki például nem csak magánéletet él, és elmegy is mondjuk villás emelővel megrakod néhány vagon valamit tűzifával vagy kőszínnel, hanem aki tényleg, ahogy látod, nézd meg, reflektorfényben vagyunk. És ezt azért fontos tudni, hogy ez felhoz vagy felvet nagyon sok esetben jogi kérdést is. A jó bulvár azért jó, szerintem, mert nagyon sok ügyvéd megél belőle. Aha. Ezt azért itt felejtsük itt a pulton, a keverőpulton, hogy ennek van egyfajta olyan holdudvara, ha úgy tetszik, van egyfajta olyan óriási nagy környezete, ami különböző módon azért mégis a morzsákból szépen eltengődik különböző hollywoodi villágban medencés kertes házzal. És ezt jó, hogyha tudjuk. Tehát mindig, amikor egy-egy ilyen sztoriba belefutok, és látom, hogy jaj, szegényként már megint hogy meghurcolta a média, akkor ugye van egyfajta empatikus első hozzáállás, hogy jaj, tényleg nézd meg, ennek befotóztak a jacuzziába, vagy nem tudom én, mit csináltak, mit műveltek el vele. Közben pedig, hogyha jobban meggondolom, vagy jobban átnézem az egész történetet, akkor igazából azt látom, hogy tulajdonképpen mindenki jól járt. Kivéve a botrány hős maga, maradjunk ennyiben. Ha csak nem lesz belőle utólag celebrity média sztár. Igen, az valószínűleg, hogy a szerencsésebb helyzet, de azért még mindig, hogyha mérlegre rakjuk a dolgokat, te Endre, még mindig nagyon elbillen abba az irányba, hogy rengeteg embernek tönkretette az életét a bulvár. Igen. És itt most ne olyanokról beszéljünk feltétlenül, akik valakinek, úgymond a hold udvarába, egy sztárnak a hold udvarából egyszer csak kiemelkedtek, és mondjuk okosan meg tudták lovagolni, és sztárság lett belőle, hanem beszéljünk azokról a sztárokról. Nézd meg Britney Spears-t,
független attól, hogy azt se tudom, mikor hallottunk tőle új dalt, független attól napi szinten ott van a bulvár sajtó különböző hasábjain, azért, mert egyszerűen egyrészt felvállaltan és szemmel láthatóan és követhetően tönkretette az életét a média és egyáltalán a bulvár, másrészt, mert mai napig csámcsognak az egész történeten. Tehát amikor már rég lecsengett minden más, és még akkor is vissza-vissza kanyarodnak az egész történethez. És beszélhetünk itt olyan sztárokról egyértelműen, akiket pontosan ez a bulvár és egyáltalán paparazzi őrület hajtott drogfüggőségbe, ne adj Isten öngyilkosságba, stb. Stb. Szerintem, és sajnos ezt kell mondani, elbillen a mérleg abba az irányba, hogy több kárral járt, mint haszonnal. Kitaláltam a tökéletes büntetést. Na. Abszurd lesz, de higgyétek el, így lesz a jó. Tehát az a fajta mondjuk életben való turkálás vagy bulvárgyártás, amiről te beszélsz, tényleg ártalmas tud lenni, és egy adott ponton valaki össze is roppanhat ez alatt a nyomás alatt. Ez egy nagyon komoly dolog, és nagyon sokan ezzel küszködnek. Főleg ott, ahol ilyesmi létezik. Mint nem mi nálunk például. De visszatérve, én kitaláltam a tökéletes büntit, szerintem az volna a tökéletes önellentmondós büntetés. Csináljunk bulvár sajtót a bulvár sajtósokról. Oh. Érezzék meg a saját bőrükön, hogy milyen az, amikor a függönyt biztosra el kell húzni, amikor meg kell nézni, hogy kiveszi el a gyereket az iskolából, hányan fotóznak közben, amikor kimész a strandra és egyet sétálnál bikiniben, vagy éppen egy franc anélkül. Milyen az, amikor nem tudod, hogy hány szem, hány lencsével, hány kamerával figyel, és egy kicsit úgy szálljon magába mindenki. Én őszintén azt gondolom, ennek nem lenne piaca. Komolyan, esküszöm. Lévén pedig... ugye itthoni vonatkozásban nem tudunk erről beszélni, mert alapjáraton nincsenek bulvár lapíróink, szerkesztőink, de maradva amerikai vonalon, szerintem azt nem vásárolnák nagyon sokan, ami arról szól, hogy jaj, gonosz paparazzi, fordítsuk egy kicsit vissza a dolgokat, gyere, mi bújunk a te hátsódba, és követjük minden lépésedet, ahogyan a gyereket leteszed az iskolába, vagy éppen nudista strandon napozol. Nem hiszem. Tehát az akkor egyértelműen igazolva van, független, tehát hogy pontosan azért, egész pontosan, mert hatalmas piaca van a bulvárnak, és mai napig a rengetegen fogyasztják, egyértelműen igazolja azt, hogy ez az embereknek kell. Akkor is, ha felvállalják, és akkor is, ha nem. Akkor viszont zárjunk össze egy villába 20 paparazzit. Na, az egy jó reality show lehetne. Az már ezt az ötletet add el a tévének. Ez jó, tudja, okay, hogy jó ezt lenne. Nem mondtam ki, tehát nem, ezt még nem hangzott el, ezt megtartom magamnak, bocsi. Nem, tehát tényleg itt abszurd, de a poénokon is vicceken túl egyértelműen felmerülnek különböző kérdések, és a legfontosabb kérdés az, hogy hol végződik a morális határ, és hol kezdődik a pénzkeresési határ. Tehát ez szerintem pont ez a fajta média, amiről most beszélünk egy ideje már, ez azt mutatja, hogy a pénz beszél, a fotó megkattan, a kutya meghallgat, vagy ugat, ha fizetik és fotózzák érte. De hogy nagyjából ezt a határt, és itt lehetne most súlyos terminusokkal dobálozni, hogy mi az, hogy médiaetika egyáltalán. Hiába, a bulvár, tehát, őszintén itt emelgetem és forgatom a szemem, a bulvár szerintem maxim, tehát hogyha a határokra be, egyrészt nem tudja, hogy mi az a médiaetika vagy sajtóetika, másrészt tudni kell tudja, mert tudja, hogy melyik az a nagyon vékony határ, hogyha átlép, akkor per lesz belőle. Nem, ő azért tudja, hogy hol az a határ, hogy mindig fölötte legyen. Tehát nem alulról tartja be, hanem fölülről túlhajtja. Nagyjából, és ez szépen tisztán látszik, hogy szakmailag ténylegesen tudják, hogy mi az, ami ott játszik, ott táncol a mános nagyjából középen. Ott a penge élen, tudod, igen, hogy penge élen, legyen. De lehetőleg annak a csúnyábbik részén. Tehát nagyjából így néz ki a történet. Jó, ez persze felvet kérdéseket olyan értelemben is, hogy ki az, aki ezeknek a különböző bulvárlapoknak a tulajdonosi trösztje. És mielőtt még erről a következő 40 percet túlbeszélném ebben a mai adásban, egyértelmű, hogy látszik rajta, hogy van pénz benne, és legtöbb esetben a tulajok az árnyékban vannak. Valahogy ez olyan, mintha
Főztem én egy ilyen levest, egyétek meg, de nem vállalom a tartalmát című történet hozzáállás. Ugye kicsit úgy azért, én bocsánat, visszavonulok a konyhába, mielőtt megpróbáljátok ezt elfogyasztani. Mert hogy legtöbben azért a főztjüket, ha már a bulvár médiáról beszélünk, nem szívesen vállalják arccal és névvel. Bulvár média mágnást egyet nem tudok megnevezni. Na éppen erre gondoltam, és szerintem nincsen ez, vagy nem övezi olyan hatalmas hadititok, tehát egyértelmű, hogyha neki fognánk elkezdenénk keresni, biztosan megtalálnánk. Persze. Hogy ki lenne az. De valóban őket valahogy a reflektorfény elkerüli, ebben nagyon igazad van. Viszont az is tény, hogy biztos vagyok benne, hogy dúsgazdagok. Úgyhogy apropó piaci rés, ha startupos alapon vagyok, meg akartok gazdagodni, íme egy jó pályázási lehetőség. De ne lopjuk el Endrétől. Endre, az az igazság, én tegnap délután megpróbáltam kideríteni, bár egyértelműen nem lehet azt mondani, hogy nálunk van bulvár erdélyi magyar médiában vagy sajtóban, de megpróbáltam kideríteni, hogy vannak olyan vonat, amelyek egy picit elvisznek talán a bulvár irányába. És vonatkozása, tudod, mit találtam, ami talán az én olvasatomban a legközelebb áll hozzá, meg is mutatom neked, a főtér.ro. Hmm. És egész pontosan azért, mert az ottani kollégák ilyen dolgokat mernek megengedni maguknak, idézőjelesen, és nagyon szeretjük őket ezért, hogy egy Superman testhez oda photoshopolják Kücu arcát, ami jól tudjuk, mert te ugye... Te láttad a nevet? Nem, mi van a névvel? Kücumen. Igen, hát imádjuk a főteres kollégákat, nagyon imádjuk őket. No, szóval, hogy náluk érzem azt az idézőjeles bátorságot, tudod, hogy akár tartalomról, akár képi megjelenésről legyen szó, igen, egy kicsit a komfortzónán vagy a dobozon kívül mernek mozogni. És hogyha jó bulvárt akar csinálni az ember, akkor valahol ennél a bátorságnál kell szerintem talán elkezdeni. De ilyen alapon, nézd meg, ehhez képest egy, nem tudom, most néhányat emeljünk ki a teljesség igénye nélkül, egy magyarországi Blick, egy magyarországi Velvet, román oldalról, aha, vagy romániai vonatkozásban hol vannak. A Bravo.ro, Bravonet.ro, egész pontosan ez ugye az egykori Bravo magazin. Nem nyitottad meg a Cancan.ro? Dehogy nem, ott van-e legelől, figyelj ide! Aha. És óriási, igen, na, abszolút bulváros vonalon megy, ez sajnos a hallgatóink ugye nem láthatják, ha csak nem nézik a Facebook videónkat, de egyébként tényleg üssétek be, hogy Cancan.ro, vagy Bravonet.ro, vagy Blick.hu, vagy Velvet.hu, na az a bulvár, kérem szépen, hogy ilyen legyen Erdélybe, mondjuk 10 éven belül, én nagyon szeretném, de nem tudom, hogy van-e esélye. Én amit tudok ígérni, hogy ha valaki neki fogna egy ilyen dolognak, én neki fogok botrányosan viselkedni. Jaj. Tehát ehhez ugye van egy ilyen probléma, hogy tartalom is kell. Ó, igazából. Jaj, tartalomból nem lenne hiány. Te, tehát Endre, képzeld el a férfi rádiós, aki 9 hónapos terhes. Na jól van. Mindenki rákattintana azonnal. Jó, nem, nincsenek terveim, nyugodjatok meg. De hogy tényleg az van, hogy itt valamilyen szinten tartalom is kell, és ahogy korábban elhangzott már, és nem győzöm ezt hangsúlyozni, mi egy kicsit inkább úgy halkan szeretünk suttogva beszélni a dolgainkról. Igen. Nem ilyen nagy piros kockában, óriási fényképpel, én 9 hónaposan. Tehát, hogy valahogy másképp intézzük ezeket a dolgainkat. Viszont én abban is biztos vagy, ez a fapados változat, ahogy mondod, sőt, falusi porták előtti fapados pletyka változat, vagy az orvosi rendelő várótermében megtörtént és megesett pletyka változata, vagy a munkahelyi kávézások, vagy a kisboltos beszélgetések, vagy a nagyáruházak eladói közti sugdosások. Rengeteg szintje van, de én abban is biztos vagyok, Endre, és esküszöm, most merem csomagolni, és adj az Isten, hogy 10 év múlva is kelljen vállaljam a véleményemet, de ha úgy lesz, vállalom. Szerintem abban a pillanatban, hogy valaki elkezdene bátran bulvár gyártani Erdélyben, mit, hogy fogyasztói kérdéskörök felmerülnek, megveszik-e, vagy elolvassák-e? Tuti fix, de hogy rengeteg napi szintű levélüzenet érkezne a szerkesztőségbe, az is 100%. Elképzelhető, hogy igazad van, amúgy pedig egy újabb ötlet ugrott be ebből, amit mondasz. Szerintem a kapupress.ro lenne egy nagyon jó ötlet arra, hogy hogyan lehet ilyen pletyka bulvárt csinálni egyébként a mi környékünkön. Jó, itt most egy gondolat és egy zene erejéig megáll a mai hármas szabály. Sem egyetlen ötletemet, sem egyetlen portál névötletünket ne lopjátok el, megkérünk szépen. Hármas szabály, a maga nemében páratlan. Addig dilemmáztunk, és addig kínlódtunk a kérdéssel, lehetne így is fogalmazni, vagy vajuttunk felette rajta alatta, hogy mégis kell-e itt nekünk erdélyi székely magyar bulvár történet, vagy nem kell,
hogy biztosak voltunk benne, hogy ti is valamilyen szinten reagáltok. Hunornak köszönjük ezt a gondolatot egyébként, amit nekünk Facebookon küldött el. Azt írja, sziasztok, hála az égnek, hogy nincsenek celebjeink. Miért kéne majmulni a nyugati sekélyességet, ami csak arról szól, hogy turkálunk másnak az életében, és idézőjelben írja, hírként tálaljuk. Legyünk mi azok, akik mondjuk valamilyen szinten tisztelik és becsülik a hírességeinket és magánéletüket. Ez is rendben van, de ettől függetlenül Hunor még mindig ott van a kis ördög a bal vállamon, bár igaz, hogy Kincsőnek a jobb vállára már az angyalka felült korábban a mai műsor folyamán. A bal vállamon a fülembe súgja még mindig az ördög, hogy azért ha hiszed, ha nem, így van ez is, így van rendjén, de azért vannak közszereplőink, és vannak kíváncsi embereink. És ez a kettő az, ami tulajdonképpen ezt a piacot kitermeli, vagy tulajdonképpen piaci lehetőséget kínál. Ha van közszereplőd, vagy közismertségnek örvendő embered, legyen az egy háromszéki sztárfocista, vagy egy udvarhelyszéki sztárkézilabdázó, vagy legyen az egy gyergyószéki politikus, akinek... vannak dolgai az életében, mindenkinek vannak, legyünk őszinték. És van erre egy kíváncsi közönség, aki nem csak a kapulikkon 2K-val akar benézni, vagy nem csak mondjuk a kapupress.ron akarja megnézni, hogy mégis mi történik, hanem szeretné ezt szépen dokumentálva, fényképpel ellátva látni, akkor valószínű, hogy van itt egy olyan helyzet, amikor ez előbb-utóbb meg fog történni. Igen, én Hunor üzenete kapcsán is csak arra tudok gondolni, határozottan az a véleményem, hogy piaca tuti fix, hogy lenne. Addig jó egyébként, amíg vannak Hunorhoz hasonló emberek, akik valóban úgy gondolják, hogy nincs nagy értelme annak, hogy idézőjeles celebjeink vagy közszereplőink magánéletében turkáljunk, viszont valószínű, hogyha újra mérlegre kellene tenni a dolgokat, lehet, hogy elbillenne a Hunorral ellentétes oldal ilyen alapon. A másik meg, amit ugye korábban is mondtam, én határozottan úgy hiszem, hogy a bulvárnak megvan az a pozitív hozadéka is, hogy valóban egyfajta kontroll szerepet be tud tölteni, hogyha hírességekről, közéleti szereplőkről, esetleg celebekről van szó. Ugye mindennek az a feltétele, hogy bárcsak itt lenne nálunk Erdélyben, vagy lehetne erről egyáltalán beszélni, de nincsenek. Emlékszel, a Transindexes Box Populi volt, azt hiszem a neve, valamikor 2013 környékén indították el a kezdeményezést az újságíró kollégák, pontosan arról szólt, hogy ki a leghíresebb erdélyi magyar. És ha jól emlékszem, nem tudok most már számadatokat mondani ennyi év után, de hát rég hallott hírességeink kerültek elsősorban előtérbe. Talán Böjte atya neve ott volt, talán Kányádi Sanyi bácsi akkor még ott volt, tehát volt néhány idézőjeles kortárs név is, de alapjáraton azért ott Apáczai Csere János környéken megállt talán a történet. Oda akarok kiukadni, hogy ha erdélyi hírességekről beszélünk, akkor a mai napig is még mindig oda a nagyon múltba utalunk vissza. Ehhez kellenének feltétlenül ugye celebek, úgymond, vagy hírességek, hogy egyáltalán bulvárról beszéljünk, de ha lennének celebjeink, és ha lehetne bulvár, akkor biztos vagyok abban, hogy ténylegesen tudna egyfajta, nem tudom, vesszőparipa, vagy keret, vagy kontroll lenni ahhoz, hogy mondjuk a Denea nem minden harmadik nap kelljen kopogtasson itt meg ott. Igen, és hát egyszerűbb lenne a sajtósoknak is a dolga, mert volna tartalom, ha tegyem még hozzá. Tehát ilyen szempontból bocsánat. Uborka szezonban is lenne van. Miről írni, tehát, ki milyen fürdőruhát visel. Bocsi, hogy hazabezéltem, nekünk sem mindig könnyű ezt azért, meg kell, hogy érteni. Ugyanakkor pedig itt igazad van, ami az időbeli celebséget, vagy a történelmi korokbeli celebséget illeti, mert most, hogyha azt mondom, hogy írok én egy cikket arról, hogy mi történt Petőfi és Szendrey Júlia hárószobájában az első éjszaka. Nyári Krisztián már megírta, bocs. Jó, rendben, csak most, hát igen, bocsi Krisztián, ne haragudj, tudom, tiéd a jogdíj. Rendben is van ez így. Szóval, hogy írok egy ilyen nosztalgikus hangvételű dolgot, és közben valaki egy kortárs székely kisvárosi színészről próbál egy nagyon bulvár hangvételű dolgot írni. Melyik cikkre jön a több kattintás és a több lájkolás? Ez itt a kérdés, és itt van igazad neked. És itt van egy kicsit, igen, a kutya el is ásva. Most arra gondolok, látod, hogy például az István király székelyföldi nagy produkció milyen egészséges táptalaja tudna lenni annak, hogy tényleg erdélyi hírességekről, vagy idézőjelesen sztárokról beszéljünk. Én Baricz Gergővel az elmúlt 5 esztendőben nem igazán olvastam interjút, azóta, hogy lejárt mondjuk az István királyos történet, már vagy néhányat találtam szembe jönni magammal az interneten. Valahol el kell kezdeni, maradjunk ennyibe. Hármas szabály, a maga nemében páratlan.